Sziasztok! A mai videóban választ fogtok kapni arra, hogy lehet a nyílászáró konszignációs karikáját eltüntetni. Ennek többféle módja is van. Ugye minden ablakhoz, ajtóhoz van hozzárendelve automatikusan egy konszignációs jel. Ezt, hogyha megnyitjátok a Ctrl+T-vel az ablak beállításait, itt ugye a jelet be tudjátok állítani, hogy jelvég legyen, ne legyen, az ID látszódjon, nem. Ilyen egyszerű, de mi van, hogyha a terven különböző fajta nézeteket szeretnétek látni, tehát kiviteli terv szintjén mondjuk szeretnétek látni az ID-s karikát, a méreteket és a parapet magasságot, de van olyan tervlapotok, ahol az ID-s karika nem kell, csak a szám és a parapet kell. Ennek kétfajta módja van. Az első az, hogy semmilyen jel nem látszódik, a másik az, hogy a ti általatok kiválasztott jelek látszódnak csak. Tehát az első változat az, amikor modellnézetbe lekapcsoljátok, és akkor semmilyen jel nem fog látszódni. Tehát kiválasztjátok, hogy ajtó és ablak, itt látjátok, ki tudjátok pipálni, hogy jellel. Ha ezt a jellel pipát kiveszitek, akkor ugyan az ablak beállításban megmarad a ti általatok beállított jelölő, de magán a terven nem fogjátok ezt látni. És ha így elmentitek a nézetet, tehát itt a nézet térképen vagytok, kiválasztjátok a mappát, ahol be akarjátok menteni, és jelenlegi nézetmentése. Rányomtok, hogy oké, akkor elmenti ezt a nézetet, amin éppen vagytok, és később vissza tudjátok hívni. Ha viszont azt szeretnétek, hogy látszódjon az a nézet, most visszakapcsolom, és ugye mentünk erről egy újat, ez lesz, hogy teljes. Itt visszakapcsolom a jeleket, ahogy látjátok, így visszatért. Ha erről is mentetek egy új nézetet, akkor tudtok ezek között variálni. Tehát teljes, nem látszik semmi. Ha a tervben van olyan, mint amit az előbb is említettem, hogy kell a teljes szimbólum és a nem teljes szimbólum, azt úgy tudjátok megcsinálni, hogy modellnézetbe lekapcsoljátok a szimbólumokat, és egy címkét raktok az alaprajzokra, és lekapcsoljátok a másik tervben azt a fóliát, amin éppen van. Már is mutatom, mire gondolok, tehát kiválasztjátok a címkéket, itt a dokumentumoknál oldalt, címkeeszközre mentek. Ha rámentek a címkékre, itt találni fogtok nyilák címkét. Ezt kell kiválasztanotok, és elvileg be tudjátok ugyanazt állítani, mint itt a nyilázáró tulajdonságait megnyitva. Ugyanaz az oldal fog előjönni. Hogyha egyszerre szeretnétek az összeset feliratozni, ilyenkor nagyon egyszerű, rámentek az ablakokra, Ctrl+Alt nyomtok, rámentek, hogy dokumentáció, feliratozást, és kijelölt elemek címkézése. És ilyenkor automatikusan fog rádobni egy-egy címkét, amit, hogyha mondjuk most jelenleg rejtett fóliára fog rakni, és hogyha a rejtett fóliát kikapcsoljuk, akkor nem fog látszódni. Ha a rejtett fóliát bekapcsoljuk, akkor látszódni fog. Tehát tudunk egy ilyen nézetet is menteni. Így tehát összeállt a három nézet, amelyben ugye van egy nézetünk, ahol ugyan az elem tartalmazza a címkét,
az ID címkét, de modellnézetben ezt lekapcsoltuk, tehát semmi nem látszódik. Van olyan nézetünk, ahol az elem saját ID-s nézettel le van kapcsolva, de raktunk egy plusz címkét, tehát látszódik az a formátum, amit szeretnénk. Illetve van az utolsó, ahol ugye egyszerre látszódik, de hogyha lekapcsoljuk a címkének a fóliáját, akkor kialakul egy olyan nézet, ahol csak az elem és az ő ID-s nézete látszódik. Tehát egy tervben tudunk 100-as és 50-es terv részletettséget is adni a nyilázáró címkének. Köszi, hogy megnéztétek a videót! Bármilyen kérés van, forduljatok hozzám nyugodtan. Sziasztok!